Ruzsa Magdolnát senkinek nem kell Vajdaságban bemutatni, és nagy öröm az számunkra, hogy a Kossuth-díj átvételét követően Magdi itt a vajdasági közönség előtt fog először föllépni, sőt másodszor is holnap Kishegyesen, és hogy személyesen gratulálhatunk neki. Én megtettem a koncert előtt néhány pillanattal, és az a szeretet, ahogy ő a szülőföldjét, Vajdaságot kezeli, az azt gondolom, hogy mindenképpen irigylésre méltó, és legyünk büszkék, és tudom, hogy büszkék vagyunk Magdira és Magdi minden sikerére. Ugyanakkor nem szeretném, ha Balázs János háttérbe szorulna. Szintén Kossuth-díjas művészről van szó, olyan művészről, aki a világ összes nagy hangversenytermében föllépett, de például az adai római katolikus templomban is tartott jótékonysági koncertet 2 évvel ezelőtt, és azt gondolom, hogy ők együtt olyan csodálatos hangulatot fognak teremteni, amely itt a zsinagógában igazán otthonra talál.